mindjárt kapcsolom a klímát is. Azt is ugye. Jó, könnyen nyílik, mi? Nem baj, már megoldom. Valahogy. Nem tudom, hogy. Ez így már jó lesz. Na. Jaj. Na jó, szóval. Eléggé ki van ürülve most így minden. Mondhatnám szerencsére. Üres a hibások polca. Ettől tekintve, hogy van itt egy ilyen videó lejátszószerű vacak. Marára nem tudom, hova pakoljak, mert egy igazi C100-as, azt mégsem viszi el senki. Háj, kinek kell már videó, he? Azt hány ember örülne neki, hogyha tudna gyereknek betenni egy-egy ilyen régebbi, még egy jobb minőségű kazettát, ami tényleg kultúrált mese van. De hát nem. Ugye ilyenek az emberek. Aztán itt van ez a nagy KN8-as, amihez valami trükkel kéne csinálni egy hűtést, ami nem gyári, de tökéletesen ellátja a feladatát. Mert most kaptam egy olyan északi híd hűtést hozzá, ami 4 mm pontossággal, pontossági hibával jó lenne rá. Az az én egyetlen bajom, hogy itt ezt a két lukat meg kell csalni egy kicsit, hogy máshol legyen a luk. Ez még jó is, hogy mondjátok, viszem magammal. Viszem el. Ezt is viszem. Meg ez lehet, hogy kevés lesz. Van itt egy csomó ilyen tartó vödröm. Semmi értelme. Úgyhogy viszek haza belőle egyet legalább, hogy legyen valami tenni. Ezt is hazaviszem. A többit mind itt hagyom, hát ilyen fenét csináljuk el otthon. Azért viszem az az egyiket, mert most már szét kéne szedni a legót, hogy minden kategória egy izébe legyen. Majd kell venni egy olyan dolgot, ami majd ebbe segít. Na, először is általános üresség van. Aki követte az eddigi videókat, az tudja, hogy ingyenes számítógépeket osztok, néha segítséggel, néha anélkül, és az összes többi, minden, amit eddig itt szoktatok látni, az úgy most nincs. Mert a legutóbb jött a Éva, nevezzük Évának, meg egy ilyen férje, betettük egy ilyen relatív pici autóba, és elvittük egy vidéki faluba, ahol egy csomó rászoruló család volt, és ez tök jó. A falunak minden sarkán, ugye, mert az ilyen vicces, mindegy, ki lett osztva a gép, és ez tök jó. Most éppen ott tartunk, hogy a 3D hardware, ha jól emlékszem, ez a neve, ez egy BT, KFT, ZRT, nem tudom, hát ezt kéne majd valamit csinálni, mindig egyszerbe jut valami. Azt mondta a 3D hardware-nek a vezetője, ügyvezető igazgatója, hogy megint lesz egy csomó lomb, ugye, ami ide való, ilyen lomb, és de marhára örültem neki, hogy de jó, de persze ő is el van látva mindenféle egyéb feladattól, úgyhogy nem ez lesz a legfontosabb számára, úgyhogy majd amikor odaérünk, hogy megint kapok ilyen lomokat, az de jó. Most ott tartunk, hogy van 3 teljesen komplett gépem, van 3 monitor, tehát 3 családot ki tudok szórni, de meg se próbálom most már budapestieket, mert megmondom őszintén, szerintem azok ilyen gyávák. Nem biztos, hogy ez jó szó erre. Lehet, hogy félnek, vagy szégyellik, hogy jaj, de szegény vagyok. Vágod egy kapitalizmusba szégyelni, hogy te szegény vagy, amikor az egész rendszer arra irányul, hogy az eredménye az legyen, hogy te szegény legyen. Szóval, mert nem tudok elég időt hagyni, jó? Aki nem érti, hogy működik a kapitalizmus, az szerintem nem is nagyon érti azt, hogy miért van itt. Tehát,
Ezek ilyen alapvető dolgok, jó? Na, mondjuk egy másik példát a kapitalizmus működésére, mondjuk van egy cég, mondjuk úgy hívjuk, hogy Nestlé, miért ne, hívjuk így. Na, itt egy hatalmas tó, nem is kell szűrni, mert természetes víz, csapoljuk le az egészet, lecsapolják az egész vizet, és tadám, eladják így. Te meg megveszed azt, ami egy tóból le lett szivattyúzva. Szűretlenül. Na, ennek a Nestlés dolognak érdemes utána nézni. A másik a Danon. Ez miket művel pontosan? Még az emberiség.hu is írt róla, hogy miket művel a Danon. Biztos ezt így el kéne tűrni? Na mindegy, hát ők is ugyanazért csinálják, amiért bárki más. Erre mondta Hoffi azt, hogy pénzért. A szobot nyalok, gombot varok. Na jó, ez az ő vicce természetesen, de ide illik. Jó? A Nestlé is ugyanazért csinálja a tavak lecsapolását, amiért a Danon csinálja azokat a dolgokat, amiért te is elmész dolgozni minden nap, héten, hónapban, mit tudom én. Pénzért. Sok pénzért. Természetesen a kicsi melósnak ilyenkor már nem jut. Járni jár, csak nem jut. És ezekre az emberekre, akikre rálépett a tudatlanság csizmája, ez ilyen nagy csizma, nem 35-ös, nem ilyen nagy csizma jön, rálép, és az emberke, aki alul van, ez még húzza magára, hogy én vagyok a tudatlan, igen, én tapossa, igen, mert én vagyok a rászoruló, a szegény, és utána vannak ilyen csoportok, hogy mindent ingyen, ilyenek, és mindegyiken azt látod, jó nagy százalékban, állított függőleges fotó, csücsörítve a fürdőszobába. Figyelj már, nem akarsz egy kicsit szintet lépni, jó? Tehát nem az legyen már a legfontosabb, hogy a házadban nincs kifestve, nincsen szőnyeg a talpad alatt. Jó, most nem tudok mutatni, mert van egy elég drága vinil nevezetű elég drága dolog. Mondjuk, itt van itt szőnyeg, itt döngölt föld van, és azon alszik, az áram nincs bekötve, nincs kifizetve, el van vágva kívül, így lopják valahogy az áramot, de az iPhone-t azt töltse már föl. Szóval... Kaptam egy... mondjuk egy kritikát mostanában, hogy nem tudom, hogy fogalmazza meg, volt szép is benne, meg kevésbé szép is, főleg őszinte volt, és ez elég ritka. Volt benne egy olyan mondat, hogy én nekem könnyű így világítani, hogy ekkora sötétség vesz körül. Hát mondom, igen. Hogyha mindenki azt csinálna, amit én, akkor a sok fényben én elvesznék, olyan csillag lennék, mint a többi, nem? Az is csak egy pislákul. Pis, pis, pis. Na szóval, amikor adok egy számítógépet egy családnak, akkor elvileg a gyerekeknek is, mert elvileg jó lenne, ha sok gyerek tudna rajta tanulni, és a felnőtteknek is. Ez egy szórakoztató, pihenő központ. Ez nem arra való, hogy már sörér elcseréljék. Ez egy lehetőség, egy ilyen dobogó, amiről el lehet ugorni, ugraszkodni. Tehát ez nem arra való, hogy virágokat tegyünk a tetején, és akkor jaj, Dió, mint tartja a muskát lét. Jó? Nem. Jó? Nem fogom, a másik, igen, a személyre szabás, igen. Tudom, elég gáz a helyzet, személyre szabás. Nem tudom személyre szabni. A számítógép személyre szabható. Ez kétségtelen. De amikor már a 3000. család nem jön érte, te mindig újra telepítenéd másnak a nevével, vagy mindig átírnád a login nevet? Mi van? Ne, én vagyok a hibás azért, mert nem jönnek érte. Most is itt van 3 számítógép, meg van hirdetve egy csomó helyen. Miért jönne érte?
föl kell szállni a buszra, el kell jönni A-ból B-be. Itt a legjobb példa, múlt hét, nem tudom mikor. Elég dohos itt a levegő, ez egy ilyen pince helység. Messzelve van, hogy a falak tudjanak így szellőzni. Ezért van mögöttem ez a klímának a kulturáltság teljes zárójelbe tételével említhető készülék. Keringteti lassan a levegőt, ott a másik oldalt van nyitva egy ilyen ajtó, itt nyitva van az ablak, és akkor így lassan, százalékos sikerben, valamennyire cserélődik a levegő, tehát valamennyire a nedvesség a falakból, ami kijön, érezhető, az lassan távozik. Nem valami profi megoldás, tudom, de most nem volt pénzem még ezeken felül, amit itt ráköltöttem, még a klímára is beruházni, ebben reményünk bele. Az a lényeg, hogy kicsit kimentem szellőztetni a fejemet, hiszen rövidesen jön érte a család. És egy, hát hogy mutassam, mondjuk a hüvelyk ujjam vastagságú, ilyen aranynyaklánccal a nyakába, apuka, elég nagy fekete merciből kiszállva, a térnek a másik felén, ahol van egy ilyen kis italbolt, borzasztó drága 400 forintos teával, mindegy. Ott volt árnyék, úgyhogy megálltam egy kicsit, szellőztettem a fejemet, és ott megállt egy nagy ilyen merci, ilyen nagy nyakláncos csávóval, és mondta, menjetek akkor a gépért, meg kitette a szegénynek kinéző apukát, anyukát, meg egy gyereket, ő meg elment. Én meg így néztem, hanem előveszem a telefonom, mert mindjárt csörgetnek is, hogy megjöttek. Úgyhogy elő is vettem a telefont, kicsit lehalkítottam, arrébb húzottam tárnyékba végre. Mostanában elég meleg volt egy jó pár napon keresztül. Nekidőltem így a falnak, de jó, ez még hideg. Hát így örülgettem magamnak, ilyen ennyi bajom volt. És csöngött a telefon, jó, már le volt halkítva. Kicsit így elbújtam, mondom, igen, haló. De nem tudtam, igen, megjöttünk a gépért, mondom. Mondja már, drága, hát mivel jöttek? Hát busszal! Mondjam a rendszámát a busznak, vagy ezt inkább hagyjuk? Ne! Természetesen csúnya lebőgés volt, és még így is ők azok, akik eljöttek. Akik eljöttek. Jó, hát... Annyi előnyöm van, hogy nem vittek semmit. Mindjárt visszajön a hangom. Na, szóval nem vittek semmit. De ők legalább jöttek. Az iPhone-os a sokkal rosszabb példa, amúgy. Mert bemész a lakásba és viszed a gépet. Hátadon meg a monitorban, vagy ilyesmi. Beviszed a gépet, leteszed és... Döngölt, fölpadló, még messzelve sincs a fal, mint itt. Hogy valami tisztaság hatásnak tűnő valami szar legyen. Semmi. Csupasz téglarész, beton omladozó ilyen szarok, a sarokba ledobott ilyen szivarcs, ami elvileg alszanak, a fürdőszoba, meg sem említem, hogy zárójel bezárva, mosdó két zárójel bezárva, az áram nem volt kifizetve, csak ilyen kampós módszerrel így próbálgatták lopni, néha sikerült, és akkor azzal töltögetik az iPhone-t. Ez miért van? Miért van az, hogy nekem drága telefonom van, akkor én vagyok valaki? Vagy az azért van, mert kifelé nekem azt kell mutatni, hogy én gazdag vagyok, én jó vagyok, hiszen akkor csajformában, akkor az én bundámat nem kell félgeti senki, nem? Vagy fordítva, ha én srác vagyok, akkor nem tudom senkinek a bundáját kefélgetni. Igen. Ha nincs normális telefonom, akkor nem vagyok véve semmibe, vagy mi van? Annyira el van csúszva ez az egész rendszer, ami itt van, és itt ülök így a közepén, hogy én teljesen biztos vagyok benne. Most is van egy csomó olyan család, egy csomó olyan tag, családtag, aki szeretne otthonra egy számítógépet, és tudja, van ilyen lehetőség, és nem jön el. Nem jön el, jaj, messze van Budapest. Jó, igen, így van.
nem is rólatok van szó, vidékiekről, aki a rászoruló családoknak olyan 90%-et teszi ki körülbelül, a fennmaradó 10% budapesti, és na, ők se jönnek érte. Arra érdekes, mi? Nem, senki. Erre most ezek a Ernőék, azt hiszem így hívják, igen, kitalálták azt, hogy majd ők tankolnak a saját autójukba, és körbehordják a rászoruló családoknak vidékre a számítógépet Pestről. Ez azért valami. És én még ilyet nem is láttam. Ott néztétek a legutolsó videókat, elvileg gondolom. Az egyik család meg is köszönte. Képzeld el! Megköszönték! Nem viccelek, hát nézzétek a videót. Mindjárt 100 kiosztott számítógépre tartó, és megvan az első köszönés! Hát ez mekkora király, nem? Na megköszönték. Tik. Sőt, gyá! Hát ilyet. Én még nem is éltem komolyan. Megköszönték a gépet. Mi van veled, idős fiam? Beteg vagy? Iszol rendesen? Fú. Hát az véres, mint Normandia. Nagyon kemény. Tűhű. Ja, meg a másik csávó. Ja, ilyen duma délután tartunk. A másik csávó azt mondta, hogy te figyelj már, amikor idehoznak egy gépet, és elkezded megvizsgálni, hogy mi a baja, újra telepített, stb. Te ezt nem mondtad meg már annyira, mint a százlábú a cipőkötést? Fiam. Menj be egy autószerelő műhelybe, hívd ki a nagymestert, nem osztok ki, ott éppen dolgozik, aki a nagymestert, akitől a tanácsot kérik a fiatalok, és tedd föl neki azt a kérdést, hogy mester úr, hogy kell olajat cserélni? Szerinted nem cserélt még olajat? De. És megunta. Talán megunta. De az autószerelés benne van a kis ujjában. Azt tud mindent. Is. Azért mennek oda a fiatalok, mert szeretnének tanulni, mert van kitől. Na én is itt tartok körülbelül, hogy szeretnék tanulni, mert van kitől. Úgyhogy az interneten én is tanulok, az én szintemen. Mindenféle ilyen nagy nevű mesterek vannak, hogy milyen nevű, olyan nevű. Ezt titeket amúgy se érdekel, leszarjátok. A ti szinteteken is ugyanúgy vannak oktató videók, mint az én szintemen. Minden egyes oktatás, ami a YouTube-on folyik, jó nagy százalékkal igaz, hogyha nincsen a videó megvágva. Ja? Hogyha nincs. Ha megvan vágva a videó, már húzzátok a szátokat, azt nekem nem adod el azt a szemetet, ha van. Úgyhogy én is igen, tanulok, képzem magam tovább, tudom, mennyire lehet. Nem jövő ebbe a fejbe még be lehet tenni valamit, mert ilyen fejjel, nem? Na jó van. Ja, meg jött még egy komment, hogy én miért török mások felett pálcát. Milyen? Tessék, pálca. Én azért török mások felett pálcát, mert én voltam ott, ahol ők. Bizonyám. Annak a csávónak üzenem ezt a mondatot, aki ezt üzente nekem, hogy én miért török pálcát más felett. Azért te kis buzi. Nem tudok ennél szebb szót mondani. Igyekszem szépen fogalmazni, de ad a te esetedbe. Ez már irreleváns. Igen, új szó volt, igen. Na, szóval azért török mások felett pálcát, mert én voltam ott, ahol most ők vannak. Tudod? Nekem nem volt valami túlzottan fényesen ragyogó gyerekkorom. Nekem a hagyományos elvált szülők jutottak, és a bíróság két gyerek között dobált. Egyik szülő sem, a gyerekek álma. Nem. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy fiatal korom ellenére elmegyek dolgozni. Ja, képzést fizetem saját magamnak, igen. Gyakorlati időt, ugyanúgy, kaját ugyanúgy, szállást ugyanúgy, jó. Úgyhogy elmentem albérletbe a saját anyámtól menekülve. És albérletből jártam dolgozni, valljuk be, mint a budapestiek hatalmas százaléka, jó? Csak közben én gyerek voltam, 17, 6, 7, 8 éves. Jó? Az én anyám az iskolából kivett, hogy menjek dolgozni
Altomosóba, McDonald'sba, ilyen gyorsan kellő helyekre, mert neki gyorsan kell a pénz. És az automosóba, amikor elhelyezkedtem, ott mondjuk elég jó pénzt kerestem, saját magamnak is, nem csak a anyámnak, és megfájdult a fogam, hogy azt ki kellett húzni. Elmentem az orvoshoz, kihúzattam a fogam, elvittem az orvosi papírt, meg a fogat is kihúzták a fogam, és azt mondta a automosónak a főnöke, hogy te ilyen megbízhatatlan emberrel nincs szükségem, ki vagy rúgva. Nem semmi baj, hello. Körbe mentem az épületen, hátul bementem, és kivettem a félretett pénzemet, ugye, ami a szekrényben volt. Utána fölültem a buszra, megyek haza, és akkor még rám telefonom, mi az, meg loptál? Én a saját szekrényemből vettem ki a saját dolgaimat. Na, ezt hívják úgy, hogy kapzsi. Lapozzunk. Szóval a pálca törésnél ott tartottunk, hogy én voltam szegény. Én tudom, mi az, hogy nyomor. Én tudom, mi az, hogy a szüleidre se számíthatsz. Én tudom, mit jelent az, hogy öcséd ott veszel belőled, ahol te szeretnéd. Te hülye hangzik, mi? Szóval a családra nem támaszkodhatsz. Senkire. Ismerősök röhögnek rajtad. Egy ideig. Van egy-két ismerős, akinek ilyen zsanérok vannak itt, hogy mindig leesik az állam, mekkora dolgokra vagyok képes, és már ilyen zsanérokat kell betegyen, hogy mindig lássa. Nevezzük, mit tudom én, Viktornak. Ez egy távoli unokatesó, külföldi országból, messze, stb. Ő volt mindig az első, ha csináltam olyan dolgot magamtól, amire más nem képes, kiröhögött. És ő volt az első, aki a döbbenésével tapsolt meg, hogy mi mindenre képes az a dolog, amit csináltam. Ilyen első reakciós, nem tudom micsoda. Tehát voltak ilyenek. A többiek egyszerűen csak lehülyéztek, mert vettem egy drága alkatrészt a számítógépbe, és miért veszel olyan drágát, te nagyon hülyet, ott van Tesco-ban, a többi olcsón. Igen. Na most ott tartunk vele 8 éves számítógépem otthon, és már kim van a piacon olyan is, ami gyorsabb nála. Csak közben eltelt 8 év, jó? Szóval, a semmiből küzdöttem föl ide magam. Ja, nem is mondtam. Egyedül. Jó? Az építőiparban jót, rosszat, hideget, meleget megélve, amennyit lehet spórolva, amennyit lehet a gépre költve, meg foglalkozva ezekkel a dolgokkal, vagyok most itt. Rövidesen 100 számítógépet osztok ki azoknak, akik elvileg rászorulók, melynek ellenőrzése olyan pár százalékos. Ezzel el vagyok még maradva, igen, de ezért. Ezért török pálcát felett azok esetében azt nem érdemlik meg, amit megesznek. Akik megdobálják azt az apukát, aki védi a saját lányát, mert valaki rángatja. Mi van? Tehát olyan emberek felett török pálcát, nem is igazán emberek, csak valami sejtek, úgy gondolkozásra képtelenek. Ez a legjobb példa. Aha, na tessék, itt egy példa. Ez egy koszos rongy, ugye látjuk. Elő, hátul. Nem vagyok művész, nem azért forgatom, hanem hogy mind a két oldala nagyon-nagyon koszos. Na figyelj, íme a kapitalizmus. Igen, de egyszerű, mert ha kinyitod, akkor az van beleírva, hogy izmus. Mindegy, hogy mi. Izmus. Tehát vallás. Szocializmus, kapitalizmus, ne soroljam, sok van. Megpróbálom átadni hittel, hogy hogy viselkednek az emberek a Facebookon is, meg az utcán is. Na így. Van nekik egy szent gráliuk, ami ilyen állapotú, és ebben hisznek. Ez a rongy, ami koszos, nem tud semmit, egyet kivéve, hogy a szegény embert még szegényebbé tegye. Gyorsan, hatékonyan, önként.
Ez volt a szocializmus, ez volt a kapitalizmus, mindenféle izmus, jó? Tehát pénz, jó? A másik, ami nagyon-nagyon gáz, a túlzott vallásosság, amit nem szeretek. Ha meghal valaki, akkor jó, Isten nyugosztalja, Isten nyugosztalja, végig, az összes komment ilyen. Ha valaki meggyógyul, hála Istennek, egy normális komment nincs. Az emberek nem akarnak gondolkozni, nincs komment, nincs. Az összes komment az, hogy hála Istennek. Kinek? Melyiknek? És az orvos, aki 50 órán keresztül műtötte mondjuk a felnőttet vagy a gyereket, az le van szarva, az nem csinált semmit. És nem tanult 70-50 éven keresztül. Igen, a 70 éves orvos az egész életét végig tanulta. Tehát így nézve, jó, nem születésétől kezdte, de úgy szoktuk nézni, hogy 70 éves orvos, 70 évet tanult. Mert amikor az első cumit a szájába vette, az már tudta, hogy én orvos akarok lenni. Ezek ilyen csávok. És hát igen, a végeredmény ez, hogy van egy reménytelen felnőtt, vagy egy reménytelen gyerek, oda megy, szakszerűen elvégzi a munkáját, jé, túlélte a beteg, és esetleg meg is gyógyul. Az esetek 100%-ában egy kommentet nem láttam még életemben. Hála Istennek. Na ekkora a nyomor, és ezért török én pálcát azok fölött, akik arra nem képesek, azt a három agysejtet, ami a fejükben van, indítsd már el. Olyan, mint a fogaskerék, tudod? Mindegyik fogaskereked megvan, hidd el. Indítsd már el. Jó? Mert jó rendben van Isten itt, jó, Isten kell, megszabja az utat, meg az Úr útjai kifürkészhetetlenek. Ettől agyrákot lehet kapni. Oké. Jó, higgyél benne, otthon. De ne erőltesd már rá másikra azt a cipőt, ami a te méreted. Mi van a másik, abban hisz, hogy mit tudom én, milyen hitek van. Mondjuk muzulmán hitben hisz. Mandarin hitben. Azt annyi van. Sőt, még a kereszténységen belül is. 30 hány ezer hit van? Nézd már meg Wikipédián, hogy a keresztény egyház az 30 ezer féle. Mi van? Azt mitől egyház? Aztán itt vannak a csengetősök, akinek van egy ilyen gyertya homlokán. Jaj, hogy hívják őket. Nincs itt ilyen súgó lap, azért nem jutnak eszembe a szavak. Górangát mindig mondják, górangát. Mindig a nyugatinál szokták kérni az aprót, adja meg kis aprót. Ah, mondom, itt egy százas. Góranga, figyelj már te csávó. Igen. Van egy gyertya homlokán. Eszembe jut. Azt mondja, igen, tessék. Mondom, figyelj már, azt tudod, hogy ez a góranga, amit te szoktál mondani, a GTA 2 játékban az örök életet jelenti. Ó, az micsoda? Van egy gyilkolós játék, ha? Jaj, azt elszalad. Nagyon kemény. És tényleg így van. Tehát a góranga az egy jó pár játékban egy csalás. Ha beírod, akkor onnantól sebezhetetlen vagy. Mit tudom én? Na mindegy, szóval rengeteg vallás van, és ha te hiszel az A Istenbe, akkor ne erőltesd már rá a te A Istenedet egy B személyre, meg egy C-re, D-re, jó? Ne! Ha egy orvos megmenti hosszú órák, 30 órás műtéten keresztül így dolgozik, hogy rendesen törlést kell kérjen, akkor ne egy képzeletbeli baráthoz imádkozzatok, hogy hála Istennek, megmenekült, a gyerek nem menekült meg. Egy szakszerű orvos ellátta azokkal a szerszámokkal, amik itt vannak, de az ókorba. Katasztrófa, ami itt van. Ilyen szerszámokkal dolgozni, nézzétek meg a neten, ki van téve fénykép, hogy néz ki az a szerszámkészlet, amivel most 2019 van, amivel most egy magyar orvos dolgozik. Nem. Dolgozni kényszerül. Jó? Olyan, mint az építőipar. Egyik szerszám rosszabb, mint a másik. És hogyha szeretne rendesen dolgozni, akkor benyúl a pénztárcájába, elmegy a bótba, de az nem minden sarki Tescóba van ám. Elmegy a bótba, és vesz magának olyan szerszámot, amivel tud dolgozni. 2 hétig, igen, mert ellopják tőle, aki végül is életeket ment. Ja, és sokkal kevesebbet keres, mint egy focista, aki végül is nem javít semmit,
a gazdasági helyzeten. Hogyha a zöld-fehér csapat győz, vagy a piros-sárga, zöld-kék, a barna-fekete csapat győz, mennyivel lesz olcsóbb a kenyér? Mennyivel lesz kisebb az adósságod, ami miatt nagy az adó? Hogy függ össze az ország adóssága a te helyzeteddel? Ja, nem érdekel! Azért jársz focira, nem? Mert hiszel Istenben. Mm-hmm. Na jó, szóval kicsit... Nem tudok mindenkinek gerebjét adni, hogy szedd már össze magad. Nem, ez nem falevél. Jó? Én... Csak egy számítógép szerelő vagyok, hobbi szinten. Aki éppen kiürült. Mert jött valaki, aki betette saját pénzből tankoltartójába ezeket a gépeket, amiket én megcsináltam, és saját pénzen kigurigázott az összes családhoz, még akkor is, hogyha véletlenül egyszer-egyszer rossz helyre ment. Megfordult, az ment egy jó helyre. És nyelt egyet, hogy ez rossz hely volt, de majd megyek, a következő jobb lesz. Igen, a hősöknek nem lepedő van a vállukon, meg ilyen palástos fasság, nem? Igen, nem ilyen fehér bőrük van. Néha elmegy négernek, japánnak, kínai, koreainak, európainak, igen. És nagyon sok hős cigány van, bizony. Igen. Ezt a műmagyaroknak, ezt. Mert olyan emberek, igen, néha, mert milyen színű a bőrű, földes seggen milyen színű. Mert a néger, a francia, a koreai, a japán, műbe húzott szemű, és akkor mi van? Te talán illatosabbat fogsz kakikálni a vécécskén? Na ne. Na. Térjük vissza erre a helyzetre, ami itt van. Ha. Mert hogy? Az a situation, az egy gyönyörű francia szó. Úgy állaj. Kifogytam. Most pedig következik a leltár. A leltár azért kell, mert az adakozó nem nagyon jön el a fekvő, csak úgy immelámmal. Az adakozó megkérdezte, hogy na, figyelj csávó, mit van még? Nem sok minden. Annak viszont örülök, hogy nem sok minden. Na, számoljuk meg teszteket külön. Vannak ilyen vinyóim, ugye? Itt vannak a vinyók, itt vannak a csak tesztek. Ezt nem nagyon lehet használni, amúgy csak 40-es, kicsi. Ezek a rendesek, jó? Ebből kettő van. Itt van hálózati kártya, ebből darab nem fog kelleni, itt vannak USB-s kártyák. Az USB-s kártyák elvileg majd kellenek, de csak akkor, hogyha nincsen USB a gépben, vagy nem működik. Van még hangkártyám, ez se fog kelleni szerintem. Itt van modem. Ezt viccből tartottam meg, itt van egy processzor rajta. Hűtőn. Itt vannak fönn a hűtők. Abból mondjuk van egy pár, de hát az egyik ilyen, a másik olyan. Itt vannak USB-s szettek, az USB-s szetteket hát nagyon nem szoktam szeretni. Az a bajom az USB-s szettekkel, hogy ugyanazt csinálják, mint a PS2-esek, csak elfoglalnak egy USB-t. Úgyhogy nem szeretjük az USB-t. Itt van helyette, ugye itt vannak az USB-s szettek, és itt van helyette a PS2-es szett, ez egy ilyen lila-kék színű pacak. Na, ebből a monitor, hogy is van, a billentyűből, meg az egérből, hát van még bőven, jó? Tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10-es. Itt van még 2, tehát akkor 12. És egérből borzasztó sok van. Van egy csomó olyan Dell, meg... De borzasztó minőségű gépek, amikkel nincs is PS2. Na, oda fog kelleni majd az USB-s egér meg a billentyű. Mindegy, 12 van. Annyit úgysem fog hozni most a 3D hardware-nek az ügyvezető igazgatója. Na jó, menjünk tovább a listába. Van DVD olvasóm. Ezeket itt látjuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10-es, 11-es. És ebből ez a kettő SATA meghajtású, a többi a régi IDE rendszerű. Jó, van rögzítő elemem, ez a vacak gépeknek az ilyen rögzítője. Mi van még? Hát van egy traktornyi videokártyám. Mindegyik GeForce 2, GeForce 4, tehát a nagy rakétákat ne várjatok. Itt van egy igazi PCI-os videokártya, természetesen ez nem kiosztandó,
Igen, jól látjátok, ez egy MX440-es. A poén az vele, hogy ahol se AGP nincsen, Express nincsen, ki tudjam próbálni, egyáltalán működik az alaplap. Itt van egy X300, 500, igen, X300-as. Hát a teljesítménynek a legalsó lépcsőjéről. Itt van egy, hú haver, 62, nem tudom, micsoda, kérdőjel van rajta, tehát abszolút nem is biztos, hogy jó. Ez az ótak viszont hibátlanul működik, ezt otthon kipróbáltam. 9800-as GT típusú Nvidia van benne. Itt van egy DisplayPortos, Matroxos, vacalka, Super Mario alkadozik rajta. Nem igazán szeretném felhasználni. Itt van egy döglött, nagyon nagy Nvidia, de ez döglött, ez nem működik. Aztán itt vannak a hátsó vágású AGP-ink. Hát abból itt a nagy rakéta, a 800-as, meg van egy Radeon, nem tudom, 9006-os. Természetesen ez egy katasztrófa volt a 9600-as Radeon. Amikor kijött a 9800 és a 9800 Pro, ezt kalapáccsal szokták összetörni. Annyira rossz volt ez a kártya. A 3D FX-nek a Voodoo 3-ja gyorsabb volt, reggelire megette. Szóval ez egy ciki helyzet. Van egy pár szerszám, meg mit tudom én, ilyen segítőkábel nekem. Van VGA kábelem, hosszú, rövid, van HDMI kábelem, ez azt hiszem a 2-es is tudja. Ezek ahhoz kellenek majd, hogy a monitort összekössük a TV-vel, meg ilyesmi. Természetesen nincsen hang átjátszó kábelem, azt majd házi feladatba kiadom. Van egy TP-Link Wi-Fi nélküli router, ami csak asztali számítógépekre, illetve a laptopnak a rendes kábelét tudja bedugni. Működik, csak ugye nincs rajta Wi-Fi. Van még egy pár tápom. Ebből van egy kérdőjeles, ami nem tudja 3-3 voltot. Teljesen pontosan fogalmazva tudni tudja, csak nem akarja szépen megcsinálni, úgyhogy az ilyen 4 volt, 2,5, tehát össze-vissza, hogy éppen neki sikerül, ezért írtam rá, hogy ezt nagyon érdemes megfigyelni. Úgyhogy tápból még van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ott 2 fekete táp van, azok az ellenőrzők, tehát még egyszer 2, 4, 6, 8, ez a 8. itt, ez a 8. táp. És akkor van egy, kettő, három, négy darab számítógép házam, meg egy kicsi ház. A kicsi házzal nem tudom még mi a helyzet, hogy abban majd tudok tenni valamit, vagy nem tudok. Van három kevésbé szép televízióm, egyik sem tudja a SCART-ot, csak a kompozitot, vagy a komponensot, mindegy, be lehet dugni egy DVD-be, vagy VHS-be. Itt van még egy pár monitor, nem mindegyik működik tök jól. Valamelyik működik, valamelyik nem, valamelyiknek van talpa, valamelyiknek nincsen. Ezen is egy kicsit még dolgozni kell. Van még egy pár hálózati kábelem, így internethez. Van egy kisebb vödör, összekötő kábelem, adaptárhoz, vinyóhoz, mindenféle ilyesmi. Van még egy kis tápkábelem, és ennyi. Jó? Ennyi. A többi az mind ki van osztva. Jó? Ezért mondtam azt az előbb, le vagy körülve. Teljesen. Nézd meg, ott van 3G. Nem jön érte senki. Nem is aggódom. Ja, és a nagymester még mindig itt van. Bizony. Ez egy nagyon régi kártya. Rá kéne rajzolnom, vagy ilyen szövetből rágyártani, jó, már 40 percnél tartunk, rágyártani ilyen szakállat. Télapó szakállat. Azt hiszem, viccelek. Az az öreg ott most nem lenne. Nekem egyrészt nem lenne műhelyem, másrészt nem volna olyan, hogy számítógépes játék. Na de az árkádba se, ahol be kellett dobni a 100 forintokat, és joystickkal kellett irányítani a játékot, az se lenne. Ha azok a nagymesterek, akik csinálták ezt az eszközt, nem fejezték volna be a munkát. Ma ott tartanánk, hogy Commodore 64. Kb. És mindenkinek Nokia telefonja lenne. Ez csak egy elképzelés. Na, úgyhogy ez a helyzet. Teljesen le vagyok rabolva.
teljesen hülyének vagyok nézve, tök jó. Meg hogy én töröm pálcát olyanok felett, akik aztán az élet császárai se. Én nem kapok meg mindent. Se az összes hideget, se az összes meleget, se az összes dicséretet, se az összes letolást. Én nem. De azok, akik a ruhát viszik, a tartós élelmiszert, az igazi segélyt, na azok mindent megkapnak. Ők a világ leghülyébb emberei. ők a nagy hülyék, ők a nagy csicskák, a nagy senkik, akik elmennek a boltba, az első gondolatuk, hogy lopjanak. Ja, igen. Ez ilyen reciprok nemzet, nem? Ez olyan, mint a fekete télapó. Az bemegy a lakásba, az hoz. Az a reciprok télapó. Ez nem hoz, ez visz. Tehát a magyarok ilyenek tényleg. Tehát ha valamit mondanak, anyámon tanultam meg ezt a dolgot. Mit csinálsz, Izen? Te hülye vagy, édesfiam? Már tudtam, jó helyen vagyok. Az jó, amit csinálsz. Mindig az ellenkezője volt igaz annak, amit mondott. Meg csinált, ott főleg. Mondok egy jó példát, hogy megértsd. Mennyire hülye az, aki fölöttem szülőként helyezkedett volna el, csak elrontotta. A fiadat 2000-től, nem, 98-tól már a rendőrségnek a látómezejében voltam, 2001-ig a legjobban körözöttek között voltam szoftverkalózkodásért. Tehát én voltam az, aki feltörte bárkinek a programját, és ingyenessé tettem. Így. Olyan nevek mellett említettek, mint az FFF, a TH-s, a Razor, a BHC, a H, minden. Nem mondok neveket, azt se tudjátok, kik ezek. Ezek voltak a nagymesterek, akik tanították a mostani generációt, hogy kell játékot lopni, mert lopni olyan jó. Persze rájöttem én is, hogy nem olyan nagy poén a lopás, de ez nekem is kellett idő. Jó? Most jön a sztori. Ez a background, vagy értsétek? Na szóval van egy anyuka, nevezzük, akár mindegy. Van egy anyuka, és van egy fia, aki számítógépekkel foglalkozik, programokkal, feltöri őket, és elég ügyesen dolgozik annyira, hogy böki a szemét a hatóságoknak. Annyira komolyan nyomja. Na, ez az anyuka bement a Tesco-ba, és vett magának egy tűzfalat. Egy úgynevezett panda tűzfalat. És amikor szót emeltem az ügybe, figyelj már anya, ezt a pandát, ezt annyira nem veszük komolyan, hogy föl se törjük. Mert jelentéktelen, egy csavar alá tét, ez semmi, nélküle ugyanúgy megy tovább az autó, és egy nulla, és semmi. Miért nem az F-Prot, az F-Secure, a Big Nut Ignition, a nagy dolgokat, miért nem teszed rá a gépedre? Ezt mondta Jacques Fresco, hogy aki tanul, de itt találjon, hogy aki tanul, az hülye. Tényleg. De aki nem tanul, az is marad.